szevasztok srácok, szevasztok, szép napot kívánok, üdv a YouTube channelen, én Nemes Máté vagyok, ki más lennék. A mai nap, a mai délután, a mai este, mert már mindjárt 7 óra, 10 perc múlva 7 óra, a nyugati főcsatornára tartunk épp az asszonnyal, a hármas szakaszra, az Árkos-Éri részre, jobban mondva az Árkos-Éri híd körül fogunk letáborozni, és körülbelül éjfélig fogunk horgászni, hát ezt majd meglátjuk, hogy pontosabban meddig. És képzeljétek el, hogy mi lesz, nem akármi lesz, harcsára fogunk horgászni. Értitek? Harcsára. Soha nem harcsáztam még, kötöttem egy kókány szereléket, a legegyszerűbb szereléket, amit találtam a YouTube-on, majd megmutatom. Meg hát ott se igazán harcsázó, az orsó se igazán harcsázó, de jó, este Fonoginóra van csévélve. Hopp! Közben itt rallizgatunk. Aztán, ja, hát kiderül, hogy mi lesz. Próbáltam beszerezni nadájt, nem sikerült, aztán ilyen esőgilisztát nem sikerült. Szóval csak ilyen vastag gilisztát tudtam venni, vásárolni. Kis halat is akartam fogni, de hát volt 60 fok ma, meg volt egy csomó dolgom, szóval nem jutottam el kis halat se fogni. Hát megpróbálok kis halat fogni. És ja, megpróbálunk a mai délután, a mai este a bajszosok, a nagy bajszosok nyomába eredni. Remélem, hogy tetszeni fog ez a videó, mert hogy mutatok nektek halat. Aztán tartsatok velünk! Egyébként, még előtte, Babó, nyilván bedobok egy békés halazó botot is. Szóval a harcsát véletlen nem fogok, mert mondom, soha nem harcsáztam még, meg igazából fogalmam sincs az egészről. Akkor legalább egy pontyot, vagy egy amúrt hátra fogok. Na, tartsatok velünk! Egyébként jó lett az autókánk, szóval most tesztelem. Nem azért, hogy szét kell verni. Most tesztelem, hát most szét. Én kietlen tájakra kalózolok a benneteket. Csak el akarsz ásni valahol, mi? Amúgy most az asszony megcsalt. Most jövök, azt elásom. Csak még nem tudja, hogy tudom. Csak viccelek, srácok. Na, hogy komolyan vegye bárki is. Vagy jó, feljelentenek. Kajak. Na, mindjárt itt vagyunk, gyerekek. Itt régen valami vasút ment amúgy. A kamerázott Babó, látod? Aki tudja, hogy mi ez, az írja meg kommentbe. Én pedig itt szeretnénk valahol közelében letáborozni. Jól belemegyünk a fosószilvába. Úgy sincs lemosva a kocsi. Szerintem észrevették. De ne itt meg is érkeztünk a tethelyszínére. Az asszony, hogy becsapta a kocsinak az ajtaját, hiába mondtam neki, ne csapja be. Na mindegy, becsapta. Ott egyből nagyon durván megrezzent a víz. Még látszódik is a kamerán. Valami nagy halott megmozdult, gyerekek. Gyertek, megmutatom. A horgász helyet. Ahova tervezek leülni. Ez lesz az a hely. Számomra nagyon ígéretesnek tűnik. Ami viszont elkeserít, hogy tele van ilyen száraz falevéllel a víznek a felszíne. De nem baj, rápróbálunk, gyerekek. Mutatom a komoly harcsázó felszerelésemet. A komoly harcsások most forduljanak el, vagy csukják be a szemüket, mert vagy ki fognak nevetni, vagy ki fognak akadni. Egy 2-10-es Okuma bot.
ez egy pergetélybot amúgy, nekem ez már nagyon kemény bot, 10-40 g-os a dobósúlya, eléggé kemény amúgy a vége, hát viszonylag kemény, mindegy. Egy 50-es Okuma longbow orsó, ezzel szoktam egyébként fegyerezni, és 18-as vagy 20-as fonottal töltem, már nem is emlékszem rá, aztán ezt a végszereléket figyeljétek. Egy szivarólom, megütköztetve egy nagyon nagy forgókapocsal, és egy ilyen 70-80 cm hosszúságú előke, a végén egy baszott nagy horoggal kötve. Vagyis hát számomra ez nagy, nyilván valakinek nem nagy. És aztán, most figyeljetek. Tudom, hogy ez sem a legideálisabb harcsacsali, de hát ez volt csak. Erre fogok feltűzni egy jó nagy giliszta csokrot, hát vastag giliszta. Ezt kaptam a helyi horgászboltba. Jobb, mint a semmi. 4. Szerintem feltűzök rá egy egész doboznit. 6. Remélem, hogy törpeharcsa nem található itt, mert ez egyből le fogja rágni. 8. 9. Tíz. Hát akkor ja, egy egész doboznyi. Így legalább most már tudjuk, hogy mennyi található benne. 11. Ezek nem fognak lemászni, csak nem másznak, nem? Hát én honnan tudjam. Na, 11 giliszta található benne. Ezt nézzétek, ezt a brutális csokrot. A full kezdő amatőr harcsások, vagy legalábbis én, így horgászok. Aztán mindjárt megmutatom a bottartót is, mert az is megérvényűség. Ezt megpróbálom valahogy bejuttatni. Ez érdekes lesz. Elveszed életem ezt is? Uh-huh. Ilyen nagy eresztékkel, meg ilyen rövid bottal még így nem dobtam. Ilyen kis távra, ugyebár. Hát látod, de... Jó, ez csak egy próbadobás. Csórik. Jöjjön a második dobás. Telébe beledobtam a töklevélbe. Jézusom. Helyeztük a bokor elé. Láttam, hogy a nagy harcsások mindig állítva teszik le a botot. Gondolom, hogy ne vigye el a nagy harcsa, ami ma itt biztosan lesz. Hát nekem nincs olyan komoly harcsázó szereléken, vagy ott tartom, de van ilyen féderes, amit fúra felállítottam, kiengedem a féket, lehet látni, hogy milyen szépen beállt a spic, és várjuk a harcsát. Ezt most megpróbálok harcsára horgászni, gyerekek, kértétek egy páram, meg már én is kíváncsi vagyok, de még egyszer hangsúlyozom, mert hogyha mérnek a nagy harcsások fikázni, meg kötekedni, soha nem harcsáztam, soha nem is néztem semmiféle harcsás technikát, csak már mondom, rákeresek már, mert én nekem is már kezdi izgatni a fantáziámat. Szóval, ja, lehet, hogy majd beújítok harcsász cuccokra, meg lehet, hogy majd megtanulom, hogy hogy kell harcsázni, mert van egyébként több olyan barátom is, aki harcsázik. Aztán lehet, kérem majd a segítségüket, de most csak jelenleg ennyivel tudok szolgálni. Aztán ki tudja, lehet, hogy fogunk egy kapitális harcsát, és akkor ezt a szereléket szabadalmaztatom. Na, tartsatok velünk! 11 óra van, remélem látszódik a horog fókuszá. Uh-huh. Egy kapásom se volt a harcsás botra, mondom, megnézem már. És így állunk. Hát ebből az a tanulság, hogy mégiscsak sok itt a tölt a harcsa. Várjál, ezt kilövöm. Mégiscsak sok itt a tölt a harcsa. Szóval szerintem pakolunk az asszonnyal, mert holnap meló. Lehet, hogy amit neki lesz meló, nekem nem, hál' Istennek, mert én Szabin vagyok. Szóval ebből az volt most a tanulság, hogy erre még mindenféleképpen rá fogok szerintem próbálni, csak hát nem ilyen glisztával, hanem kis halval. Veszek egy upószt szerelék, vagy valami hasonló, vagy lehet ez a neve, pontosan nem tudom. De mindenféleképp fogok még próbálkozni. De úgy tűnik, hogy ez a peca besült. Békés hal egyébként egyetlen egy kapásom volt, az jó volt.
de a mai nap nem tudok nektek halat mutatni, úgy tűnik. Sajnos hát van ilyen, itt az elébb írt egy srác, itt írkálnak a nézők amúgy, aztán jó fejségből, mikor van időm, akkor visszaírok. Azt írják, hogy én mindig fogok halat, hát ez nem így van, én sem fogok mindig halat, csak nyilván igyekszek olyan videót feltölteni, amiben fogok halat. Jó, most ezt ne nézzétek, ezt a módszert, csak közben pakolom el a botot, de otthon hagytam a bot összefogókat is. Szóval az a lényeg, hogy ja, este van, és ma nem fogtam halat, látjátok, én sem mindig fogok halat. Szóval csak ennyit akartam, ha kikerül ez a videó, akkor nézzétek meg, úgy, mint a többit. Köszönöm szépen, ha megnézted, ha tetszett, dobj egy lájkot, iratkozz fel a csatornára, aztán ráfekszünk majd erre a harcsas témára. Sziasztok! Annyit akartam mondani, megyünk hazafel a földúton, ne izguljon senki, nem világítja ki az asszony a szemecskémet, szóval nem okozok karambolt, meg semmi. Csak annyit szerettem volna még mondani, hogy nyilván én most csak így összetettem egy ilyen kis ratyi harcsázó szereléket, hát igazából egy csúszóólom, meg egy 60 centis, 70 centis előkéne egy nagy horog, meg egy csokor giriszta, de tényleg nem készültem komolyan, szóval ne vegye ezt senki vér komolyan. Nyilván, hogyha nagyon szerettem volna harcsát fogni, akkor felkészülök rendesen, de mondom, kijövök egy ilyen kis próbálkozás, egy az asszonynal, egy, hát mert nem is töltöttünk, egy 3 óra hosszát töltöttünk kb. A vízparton, 3 és felett, a baja, hogyha horgáztam egy olyan, hát egy 3 óra hosszát, mert mi kipakoltunk, felszereltem, stb. Szóval csak ennyit szerettem volna mondani, hogy próbáljuk ezt a harcsás témát, most már lehet majd veszek normális botot, mert nyilván tudom, hogyha erre a kis tergetői botra beugrik egy normális harcsat, akkor esélyem sincs igazából, meg ja, hát csak ennyi, nem, srácok, nem fogtam halat, pancsár vagyok, keresem a kifogásokat, meg amúgy is szar volt a légnyomásunk, meg változik, hogy az időjárás. Úristen, ha? Nézd már fel, bad. Ide! Úristen! Na ezt videóhoz le! Basszus, hagyd kapcsoljam már le! Szerintem, hogy valami UFO felénk szállt. Na jó, srácok, csak ennyi lett volna. Sziasztok!